Kedves vendégek, kedves mindannyian, nagy tisztelettel köszöntök mindenkit ezen a ma délutáni rendezvényen. Köszönöm szépen Miklósnak a megtiszteltetést, hogy néhány szóval köszönhetem a egybegyűlteket. So Sándor is my warm welcome to all the participants this afternoon here in Kétsoprony. I'm honored to say a few words at the beginning of our little reunion. Nagyon jó és nagy öröm számomra ismerős arcokat látni, boldog ismerős arcokat. It makes me really happy to see so many faces that I haven't seen in such a long time, so many happy faces above all. 30 év az ember életében elég jelentős. Számomra nagy élmény volt találkozni Lorával, Álival, Dével nagyon sokat találkoztunk azért az elmúlt években, nagyon sokszor visszatér a településre. 30 years is a very important number of years in a human lifetime. So it's been a minute, and it makes me extremely happy to see all those faces now to be back to our village. És most a köszönetnek a szavai jönnek. Köszönjük, hogy eljöttetek hozzánk Kétsopronyba. We thank you from the bottom of our hearts to have made this journey to Kétsoprony. Köszönet Péternek és Krisztinának a 31 évvel ezelőtti kezdeményezésnek. A very big shout out to Péter and Kristina for the initiative that dates back 30 years. Köszönet a szülőknek, akik annak idején a gyerekeiket elküldték angol nyelvet tanítani, hisz megértették az idő szavát. And I also would like to thank the parents that understood way ahead of their times the importance of learning English as a foreign language. So I thank to them for their support. És köszönet nektek, akik eljártatok ide, és tanultatok, és olyan inspirációkat kaptatok, amelyeket a mai napig meghatározzák az életeteket. And thank you to the students as well who participated in this program and who got so much inspiration from it and made a very important mark on their lives. És én nem szeretném elragadni ezt a délutánt, úgyhogy nagyon szépen köszönöm még egyszer mindenkinek, hogy itt van. Kívánok mindenkinek tartalmas beszélgetést, estére mindenkinek nagyon jó vacsorát, és azt követően pedig egy jó dance. Sándor wouldn't like to take the spotlight and take more time than necessary, but he just wishes everyone to have a nice time together. A great dinner and just some unforgettable moments, chats and conversations to spend together between now and for the rest of the evening, and a big dance party as well with lots of pálinka, of course. És ne vegyetek sértésnek, de el kell mennem, hisz 3 kemény fickó vár rám otthon. A 3 unokám, ők a főnökeim, egyébként most július 18-áig, úgyhogy minden percemet meghatározzák, hogy köszönöm szépen Miklós még egyszer a lehetőséget, mindenkinek kellemes délutánt, szép nyarat és egészséges életet kívánok. So Sándor needs to excuse himself as he has 3 buses at home, his grandchildren, who take up all his time, and so he will excuse himself for the rest of the conversation. But he wishes everyone a lovely time and a fantastic summer. He loves you all very much. Okay, thank you. I wanted to bring a gift for the village.
And I thought this was appropriate because my heart grew here, and my heart is in California now. So I wanted you guys to have this flag of the state of California. Egy kaliforniai állami zászlót ajándékozott Jay Sanyinak. Thank you. Tehát annyira inspirált egyébként az angol nyelv történet, hogy mi többször nekivágtunk az angol nyelv tanulásának. Marika tanul rá, örülök neki, hogy itt van vele, hisz együtt jártunk órákra, Hajnihoz. Ennek az zászlónak egyébként a hivatalban lesz majd a helye, polgármesteri hivatalban. Köszönöm. Csak gyorsan annyit, hogy amit Jay mondott, hogy azt mondta, hogy a szíve, itt nőtt a szíve, és jelenleg a szíve Kaliforniában van, és úgy érezte, hogy egy kaliforniai állami zászló lenne a legmegfelelőbb módja annak, hogy köszönetet mondjon Sanyinak. Sanyi pedig, Sándor was just saying actually that, you know, I mean, the program made an impact on his life, so now he can say thank you in English. But they were very inspired and very motivated. A couple of times they really jumped at the language, not so successfully, but there was a lot of effort, and he loves you all very much. No, and the flag will be. And the flag will be hung at the mayor's office, so it's gonna be where it belongs. Meg szerettem volna köszönni annak a pár embernek, akinek köszönhetően ma együtt lehetünk. Úgyhogy felolvasom a neveket. I have a quite long list of people that we are very grateful to today, and thanks to who we can be together today. Völgyi Sándor polgármester és a község képviselőtestülete, Péterné Novák Krisztina, Lauronyec Györgyné, Petrovszki Zsolt, Tímár Péter, Bajné Nagy Tünde, Nagy Károlyné, Fekete Imréné, Megyeriné Závogyán Mária, Krizsán Pálné Böbe, Krizsán Pálné Erzsike, Petrovszki Györgyné, Stribik Mihályné, Kovács Jánosné, Lauronyec Pálné, Lauronyec Istvánné, Szász Imréné, Petrovszki János, Minás Jani bácsi, Petrovszki Tibor és családja, Spisják Hajnal és párja, Kossuth László, Krizsán Pál, Farkas Elemér, Egriné Petrovszki Erika, Petrovszki Imre, Cirbújné Vozár Marian, Krizsán Jánosné, Szász Ádámné, Hunya Illés és családja, Ancsi Jánosné, Szlávik Krisztina és segítői, Zelenyánszki György, Morvánné Nagy Andrea, Morva Rudolfné és a családom. Úgyhogy köszönöm szépen nekik, hogy So those were the couple of people that kind of helped make this a reality. So igazság szerint egy ilyen kötetlen beszélgetést szeretnénk, úgyhogy a Medvegy Anikó tanárnő a Andrássy Gyula gimnáziumból, Rózsa Ferenc gimnáziumból fog segíteni, tolmácsolni kicsit. A 7 tanár egy-egy kérdést fel fogunk tenni. A beszélgetés végén lesz majd alkalom arra, hogy kérdéseket tegyetek fel, bármit szeretnétek tudni. Illetve van egy videót is kaptunk, egy videóüzenetet Amerikából, amit majd tartunk egy rövid szünetet, és megpróbáljuk összehozni a rendszert, hogy ez lejátszhatóvá váljon. So I really want this to be like a
casual conversation. And there's no agenda really, but Aniko is here to help us. She used to be my first teacher at high school in Békés Csaba. So it's also thanks to her that I know some English today. But you guys laid the grounds for sure and gave us the inspiration to go further and explore and immerse ourselves in the language. So I will help her as well. We'll ask you, I sent you a couple of questions in English, so we'll just probably ask each and every one of you one question. Just please be mindful that we're not translators, interpreters, so we'll try to do as best as we can so that everyone understands, and then I'll just open the floor up to a Q&A, and feel free to ask as well from your end, obviously. Maybe just a quick round of, I'm sure everyone knows, but maybe in order of a time, who was the first, which your name, if you could just maybe stand up, and so that everyone kind of, to make sure that there is no confusion. And then we'll start asking questions. We'll do a little break because we have a video message from the States as well that I need to find out how to operate quickly. And then just lots of conversation. And then we'll have photos taken in front of the Művelődési Ház from 5 to 6, and then dinner festivities from 7 o'clock. Majd fotózkodásra is lesz lehetőség a Művelődési Ház előtt, majd 5 órától 6 óráig. Kötetlen beszélgetés, és majd a vacsora 7 órától kerül megrendezésre. So first you guys, and then, before we start with the questions, I will have Peter say a couple of words as well about how the program was conceived and where the idea came about, and then we'll get to the questions. So hogy Péter is beszélni fog majd pár szót, miután a tanárok bemutatkoztak, és mindenkinek jó szórakozást kívánok. Good afternoon, Jay Budner. I'm the original. The first. Since I was in Kétsoprony, I've lived in New York City for 16 years, and now I'm in California, and I work at the University of California, San Francisco. But I live with my husband in Southern California in the desert, where it's about 114 degrees today, which is about 45 Celsius. Yeah. That sounds about right. And I'm happy to be here and see all of your faces, and can't wait to hear from everyone on the panel, because just to hear where everyone is now and what's going on. So thank you for having us. Thank you, Do you remember all that? Yes, sure. Jay Budner, az eredeti, 1993, 30 éve. Jay 16 évet élt New Yorkban, jelenleg Kaliforniában él, és a Kaliforniai Egyetemen dolgozik. A sivatagban élnek a férjével, ahol jelenleg 45 fok van nagyjából, és nagyon várja az este hátralevő részét, hogy mindenkivel beszélgethessen, és láthassa, hogy kivel mi történt az elmúlt pár évtizedben. Holly Payne Bajok. I was teacher number 2, and I don't know if you remember, but I had a monka, crutch. Yes. Yes. Manko, bocsánat. Nincs most. I am so happy to be back and seeing your faces. There's so much that all of us want to express. I've asked you to teach me this word, halas bajok. Itt van. Szeretlünk. So, köszönjük szépen. Bocsánat. I live in San Francisco. I don't know how I'm going to get into this, but you've all become nudge család for all of us. And this is our second home. How do you say that? Második otthon. Yes, köszönöm. Nehéz. So I am a writer, and when I came here, I thought I was going to be újságíró. What's it? Újságíró, yes. Újságíró. Mm-hmm. But I got sick again, and I was in hospital in Gyula before I did the play with you guys, and I got back to the States and just said, I'm going to stay
and get healthy. And I followed my dream to California to become a writer. So I have written some books, and now I help other people write books as well, and I'm still writing. And my daughter, Gracelyn, is here, and she's 13. And can you stand up to say hello? And I know, she's embarrassed. But thank you for having us back. So Holly 1994-ben volt itt, Kaliforniában él, amint megértettétek, nagyon közel érzi magát a faluhoz, ez a második családja, 13 éves kislányával, Gracelynnel van itt, és újságírónak készült, mikor megjött, ugye mankóval érkezett, mert egy balesete volt előtte, 1994-ben, úgyhogy le a kalappal előtte, hogy így is megmerte ezt lépni. Én egyébként nem tudtam, ma hallottam ezt először, hogy a legjobb barátnője Békés Csabán dolgozott, vagy tanított. Your best friend was living in Békés Csaba at the time, is that correct? Yes. And I just learned that today actually, so Békésen volt a legjobb barátnője, és Kaliforniában élnek, San Franciscótól nem messze, Jay-től nem messze, úgyhogy borzasztóan örül, hogy itt lehet, és mindenkinek nagyon hálás, aki ma itt van. Jó napot kívánok! Nem vagyok Matt Washburn. So Matt was teacher number 3, and he's not here. Erin vagyok, Erin Kenny. What's that? Shocking. Shocking. I was teacher number 4, and I wanted to be Holly when I grew up, even though we're only 2 years apart. I wanted to just do whatever Holly did. I thought that's the right thing to do. It must be. I was also very good friends with Matt, so I thought if Holly and Matt could spend a year in a small Hungarian village, then I can too. And it did change my life for many reasons. One, I work at the United Nations, and I have spent my whole life traveling the world. And I became brave here to do that. This gave me my courage to be that person. I also married a Hungarian man. Konc András. And I'm here with my husband, Konc András, and my mother-in-law, Konc Judit. Erin. Okay, sorry. I know. Szóval, hogy Erin úgy kezdte a beszédét, hogy nem Matt Washburn vagyok, hanem Erin Kenny, mert Matt volt a harmadik tanár. Ugye úgy kezdtük az egész programot, hogy egy fiú, egy lány, egy sima, egy fordított. És a harmadik Matt sajnos nem tud itt lenni, mert Indiában van egy lakodalomban, úgyhogy ő is mindenkit üdvözöl. Erin itt nőtt fel, Holly akart lenni, amikor felnő majd. Kétsoprony adott neki bátorságot az utazáshoz, az ENSZ-nél dolgozik New Yorkban, nagyon sokat utazott, és egy bostoni születésű magyar férje van, Konc András, aki ma itt van velünk, és az édesanyja Judit, akik szintén Amerikából, Bostonból utaztak ide, hogy itt lehessenek velünk ezen a jeles alkalmon. And my daughter. Of course. Timea. Timea. And the name Timea comes from one of my students, Timea Tipi, Timmy Tipi. So Timea was named for Timmy Tipi. And we live in Brooklyn, and I'm so happy to be here. Erin kislánya Timea, aki a nevét Tipi Timi után kapta, 7 éves, és Brooklynban, New Yorkban élnek hármasban. Thank you, Erin. Sziasztok, Laura vagyok. I was the 6th teacher here, and I have Jay to thank for coming to Kétsoprony. He told my sister about this very special village in Hungary that needed an English teacher very suddenly, and I said, that's what I want to do. And so, Jay, thank you for giving me this opportunity. Thank you all for being my second home and for welcoming me. And
and I'm so happy to be back. Thank you. Laura volt a 6. tanár, 1997, 8 and 9, no? So Laura másfél évig volt itt, Bryant helyettesítette, aki 97-ben volt itt egy pár hónapot, úgyhogy Laura nagyon jól megtanult magyarul a másfél év végére, amíg ő itt volt 97 és 99 között, nem? Bocsánat, 98-tól 2000-ig, tehát 99-es tanév végéig. És Jane-nek köszönheti a lehetőséget, aki a testvérével beszélt erről annó, úgyhogy úgy határozott Laura, hogy akkor eljön és angolt fog itt tanítani. Borzasztóan hálás ő is, hogy itt lehet, és igen, úgyhogy mi is azok vagyunk, we're also very grateful. Sziasztok, David vagyok. I was lucky. The founders of the program came and had to start with so few resources. When I came here, I had a classroom full of resources and books and lessons. Dave 2001-ben volt itt, és ő borzasztóan hálás az összes segítségért, amit kapott, és nagyon sok segítsége volt az előtte levő tanárokhoz képest. Miklós, I'm going to test your Hungarian. Please. You're doing well. I want to express my personal thanks to Laura. Laura came to the English program at a difficult time, completed a year, and then stayed one additional year. And was also the person who, when I was considering Kétsoprony, I sat with Laura, and she was the one who in English we would say sealed the deal and convinced me to have the courage to take advantage of this incredible opportunity. So, köszönöm szépen, Laura. Dave személyesen is nagyon hálás Lorának a lehetőségért, mert ő volt az, aki megpecsételte a sorsát, és akinek köszönhetően Dave úgy döntött, hogy részt vesz ebben a programban. Egy nehéz időszakban vette át a programot, ahogy említettem, egy tanár ugye pár hónap után úgy döntött, hogy ez mégsem neki való. És ugye másfél évig ennek köszönhetően Laura itt volt, és Dave személyes köszönetét szerette volna Lorának kifejezni ezért a lehetőségért. And I think it was said before by Holly that this is our második utan, is that right? Second home? That to bring to our second home our families, and to have my wife Ming. You have to stand up, hon. And my children are going to love this. My oldest, Drake, 18, Iara. You can thank Margaret and Nathan, and to have them here with Owen and Tamea and Gracelyn and all of the former students and friends, it just means so much to me, and I just love being back with all of you, and thank you. Köszönöm szépen, Miklós. So Dave flew his family on a private jet. Dave és a családjában itt, és nagyon hálás, hogy itt lehet. A második családja, Kétsoprony is itt, minden arc, úgyhogy nagyon örül, és ez nagyon különleges alkalom. Dave ugye többször is volt már itt azóta, hozott amerikai diákokat is egy pár évvel ezelőtt, úgyhogy tényleg nagyon különleges kötődés van közte és a falu között. Jim Vajok, it is great to be back here. I really enjoyed my time here. It definitely changed the trajectory of my life, just helped me figure out the direction I wanted to go in. And I loved just experiencing the culture of the town. And I saw my wife Maria and my son Owen are here. Yeah, and it's just been a magical weekend just to show them around and let them experience a little taste of Kétsoprony. I've loved eating the food again. I miss the food. I thought about this food for 20 years. But it's wonderful to be back, and thank you all.
And Jim, which year, remind me? 2000 and... 2002 to 3. After Nate? After Nate. After Nate, okay. Jim volt a 10. tanár, aki Nate után volt itt. Nate is egyébként, bocsánat, csak zárójelben ő is nagyon szeretett volna itt lenni, de most költöztek vissza Afrikából az USA-ba. Pár héttel a dátum előtt, úgyhogy ezért nem tudott részt venni, de ő is mindenkit üdvözöl, és beszéltünk is vele, jól vannak. Jim is nagyon hálás nyilván ezért az itt töltött időért, az ő életére is nagyon fontos hatással volt ez az itt eltöltött majd egy év. Ő is a családjával utazott ide, Mary and Owen, és nagyon örült, hogy megmutathatta nekik ezt a különleges helyet. 20 éve hiányolja a magyar ételt, nagyon-nagyon szeretett itt enni, úgyhogy nagyon örül, hogy ezt újból megtapasztalhatja, és köszöni szépen mindenkinek a lehetőséget. Hi, I'm Dan Souza, and I was here in 2004, 2005. I came here because like 2 or 3 weeks before graduation, I got an email offering this job, and I didn't know what I wanted to do at all. So I was like, go to Hungary and live this completely different life, and it sounded great to me. So I said yes. And I grew up speaking English. I think I'm pretty good at it. And so I figured I would be really good at teaching English. And it turns out that they're really different things. So it was a huge learning experience for me to try to teach. It was one of the biggest challenges of my life, but it really helped me grow as a person to do something that I wasn't naturally super talented at. As it turned out. What's that? Eventually. Yeah, but my students say they learned from me, so we'll go with that. But while I was here, I did actually find my kind of passion in life, which is food. I was one of my adult students, Mishi, was the chef at the Étterem, and on Sundays I would go and hang out and cook with him, and we would like drink unicum and smoke cigarettes and then cook. And I was like, this is the coolest job ever, but we would make like pörköt and gulyás and paprikás, and I fell in love with it, and my job now is food and like teaching people how to cook. So this place has had an immeasurable impact on my life, as I know it has everyone. So I'm incredibly grateful, and it's like such a treat to be back here. I'm here with my girlfriend Roxy. And if anyone has a cat or a kitten, she would love to meet it. So we're going to set that up. But thank you all so much. So, yeah, thanks. So Dan 2004 és 2005-ben volt itt. Nem tudom, úgy emlékezhettek rá, a kék zsigulia volt, és azzal rohangált itt a faluban. I think most of the people remember you as the guy with the blue Lada. Hogy 3 héttel azelőtt, mielőtt lediplomázott volna, Dan kapott egy e-mailt, hogy tanárt keresnek Kétsopronyba, és ő úgy gondolta, hogy mivel nagyon-nagyon jól beszél angolul, hogy ez egy nagyon testhez álló feladat akkor a számára Magyarországra jönni és angolt tanítani. Rá kellett jönnie, hogy nem annyira egyszerű a dolog, mint ahogy ezt ő gondolta. Viszont mérhetetlen jelentősége volt ennek az itt eltöltött egy évnek, mert rájött arra, hogy mi az ő hivatása, ami ma a főzés. Vicián Misivel nagyon jóban volt, és vasárnaponként együtt főztek pörköltöt, meg gulyást, unikumot ittak, cigarettáztak, és azt mondta, hogy úgy gondolta akkor, hogy ez egy borzasztóan jó pofa munka, mármint hogy szakácsnak lenni. És ma ezzel foglalkozik, főz és főzni tanul, és hát ez az élete, amit valamilyen szinten Kétsopronynak köszönhet, úgyhogy Dan a barátnőivel, Roxyval van itt, és nagyon, nagyon boldog, hogy itt lehet. Hát én vagyok a kakutojás, én mondom magyarul, majd utána fordítok, de
Én a feleségemet, Sarah Graham-et képviselem, amit ugye nem tudott itt lenni. Igen, ő volt az utolsó tanár, 2006-2007-ben tanított itt Kétsopronyba, és tulajdonképpen ugye már sokan voltak angolul beszélők, tehát neki nem volt ez annyira a bonyolult dolog, meg ő egyébként tanárként végzett, de hát egyetlen hát a legjobb dolgot hoznám ki ebből az egészből, hogy velem találkozott, és hát azóta is együtt vagyunk, feleségem, van 3 gyerekünk, 14-16 évesek, azért vagyok ennyire megőszülve, de egyébként nagyon jó emlékei vannak, ugye, hát innen, mivel hogy velem találkozott, tehát ez magától érthető, de nagyon, na, jó itt van lenni, gyerekek. So just a quick summary in English. Yanni took the grand prize and married the last teacher who was in the program, Sarah Graham, who sends her best. They're happily married. They have 3 children, 14, 15, and 16. Yeah. That's why he's so much gray hair now, he says. But they're happily married. They live in Ohio, and Yanni's been there since 2007. So 16 years now. And they were back home recently for Christmas, and that's exactly. And so that was one of the reasons why the family couldn't travel all together again. And Yanni's here to represent Sarah and the family. And Yanni was also a very important part of this program as an assistant, as the funny one of the funny guys anyway. And there's a song every single time, you know, when Nate was exactly every time I hear that song, I have Yanni fall like a piece of brick. He was wearing a bear costume, running down from the stage, and he just slipped when Eye of the Tiger was on during the English camp. So every time that music comes on and I hear that music, I picture Yanni in the bear costume, laying on the ground and just having the biggest fall of his life. So it was something. My whole side. It was something. Csak azt mondtam gyorsan, hogy Yanni ugye Yanni is nagyon fontos része volt ennek a programnak, és hogy van egy zene, az Eye of the Tiger, amit a mai napig, ha hallok, akkor a Nate által szervezett angol táborban Yanni egy ilyen maci jelmezbe volt, rohant le a színpadról, és akkor átesett, hogy így nem tudom, hogy maradt egyben, és akár... Azóta is megvan a maci jelmez. És akárhányszor azt a zenét hallom, azóta mindig Yanni jut eszembe a maci jelmezben, ahogy éppen eltaknyol a földön. Péter, nem tudom, hogy esetleg megkérhetnélek-e, hogy egy pár szóval mondd azoknak, akiknek nem feltétlen tudják, hogy hogyan kezdődött ez az egész, és hogy hogyan kerültünk ma ide 2023-ba. A Szákocs és Péter vagyok, talán nem kell bemutatkoznom. Én a Teremtő Jóisten gondviselésének tekintem azt, hogy minket 1982-ben ide irányított Kétsopronyba. Azelőtt azt se tudtuk, hogy ilyen település van, Békéscsabáról kerültünk ide, egy kedves ismerősünk ajánlására, aki itt dolgozott a TS-ben, és azt mondta, hogy hát tudta, hogy munkát keresünk, és azt mondta, hogy a Kukká János keressétek meg az iskolában, lehet, hogy érdekelni fogja az, hogy ti ide jönnétek. És Kriszta akkor ugye frissen végzett óvónéni volt, én pedig még nem végeztem a tanárképző főiskolán, hanem csak másodévet töltöttem be. Peter and his wife came to Kétsoprony with the Lord's call and a friend's call, just like you, we can say. And Peter hadn't graduated yet, but his wife was a graduate and got a job in Kétsoprony as primary school teachers. És kétsopronyiak tudják, hogy mi az, hogy apponyi földi iskola. Az annak megmaradt szolgálati lakását kaptuk meg, amelyben 7 évet töltöttünk el. Ez egy tanya a 44-es mellett. First they lived in a farmhouse, and that was on the
field called Aponyi Kert. Aponyi iskola. Aponyi School outside Kétsoprony. Múltak az évek, és volt egy rendszerváltás. Ekkor Kriszta megalakította a Guzsolyas Képzőművészeti Alapítványt, amely elsősorban kézművességgel foglalkozott, agyagozással, szövéssel, rajzolással, festéssel. Tehát volt egy ilyen alapítvány. His wife Krista founded not a DIY but an art and craft circle group school called Guzsolyas, and started doing pottery and drawing, painting, and so on. És akkor voltak amerikai barátaink, amerikai kapcsolataink, és nyári angol táborokba just for fun, szóval úgy elmentünk azért, hogy egy kicsit mélyítsük az angol nyelvtudásunkat, és ott találkoztunk egy fickóval, akinek elmondtuk azt a helyzetet, hogy egy kis faluban tanítunk, ahol lehet választani az orosz, a német és a szlovák nyelv közül. És ezzel bezárult a kör, és mi arra gondoltunk, hogy szeretnénk a falusi gyermekeket ugyanabba a helyzetbe hozni, mint amilyen lehetősége a városi gyerekeknek van, tehát hogy egy világnyelvet is tanuljanak. Ugye akkor már az orosznak leáldozóban volt, és úgy gondoltuk, hogy jó lenne, hogyha a falusi gyerekek is tanulnának angol nyelvet. Okay, so they participated in summer camps and tried to learn English. And the idea of teaching English in Kétsoprony came from these camps. They told friends that the languages students can learn here is Russian, Slovakian, German, and that's all. És akkor elmondtuk ennek a barátunknak, aki egyébként egy magyar származású amerikai állampolgár volt, és valamikor a háborúban, ha jól emlékszem, bombázta Budapestet. Egy idős fickó volt már akkor, és kértük, hogy ha tud valamit tenni. Egyszer csak érkezett egy levél az Egyesült Államokból, amelyben körülbelül ez állt, hogy sziasztok, van egy porszívó ügynök, elküldjem oda hozzátok? Ez volt John Joseph J. Budner. Okay. They had an American English friend, and who was told again that there's no English teaching in Kétsoprony, and probably that guy was bombing Budapest during the Second World War in his first life, and later Peter got a letter from him that there's an agent, a Huber agent, who could come. Okay. Remélem, hogy jól emlékszem, hogyha nem, akkor javítsatok ki. Na és akkor mi vettünk egy nagy levegőt, hogy húha, ez ennyire komolyra fordul a dolog, és hát akkor mondtuk, hogy jöjjön. És Jay egy fél évig azt hiszem ott lakott nálunk, mert hogy még akkor 2 hónapig, bocsánat. Érkezett, hónapokból került ide, és aztán 2 hónapra 60 négyzetméteres lakásunkban, és még nem volt szabad a szolgálati lakás. Igen, hát a nők mindenre jobban emlékeznek, hogy x nap melyik ingetben voltál, tehát igen, úgyhogy így érkezett J. Budner ide Kétsopronyba. Okay, so the guy arrived to Kétsoprony in a nice big hat in November and stayed for 2 months with them in their flat because the other one was not ready yet for the teacher. Jó ez a fordítás, mert közben tudok gondolkodni azon, hogy mire legyen a következő mondat. Szóval én 1993-tól 99-ig vettem részt ebben az angol programban, és említsük meg még Simon Erika nevét, aki szintén segített nekünk a tanításban. Szóval Jay-jel, Lorával, Halival és Erinnel volt szerencsém együtt tanítani, sajnos a többiekkel már nem, mert akkor visszakerültem Békéscsabára. There was another teacher from Békéscsaba, Simon Erika, who helped realize this program, and 4 of the teachers here could work together with her. Tehát ez volt az én itteni működésem, és
most hálát adok a Jóistennek és Krajcsó Miklósnak, hova lett Miklós közben, hogy ezt itt megszervezte, fantasztikus, gratulálni szeretnék, és nagyon jó titeket itt látni megint. Tehát ez hihetetlen. Szóval, hogy 30 évről beszélünk, és itt vagytok, tehát ez fantasztikus. Köszönöm szépen nektek. We are summarizing 30 years, and he says it's fantastic, and it's so nice that all of you are here now. További jó egészséget kívánok mindenkinek, és ez fantasztikus, hogy a tengeren túlon is tudják már, hogy mi az, hogy Kétsoprony. Gratulálok nektek, és köszönöm, hogy itt lehettem. He wishes good health to everybody. And he finds it unique that even in your country, some people know the name of this town, Kétsoprony. Esetleg akkor bárki szeretne kérdezni? Hajni. My first impression was here, Jay, because he came here in this village with a black coat, and the black hat, and he was, you know, so unique and untouchable, really, and and I didn't even know a word in English, of course, because I was a baby in that time. Yes. Hajni első tapasztalata az volt, amikor először találkozott Jay-jel, yes. Igen, fekete kalapot és fekete kabátot viselt, és nagyon megközelíthetetlennek tűnt, és Dave felesége szólt, hogy még most is az. Still, és nem tudtál még angolul? Nem. Ugye? I didn't even know a word, I don't know who were, yeah, Peter and also some people here, and I was young. And always I wanted to speak with you, and you were at the bus station, yeah. And I was just looking at you, and oh, he's an American, and you know, I am just here, and I cannot say anything, but I was smiling. I know I can remember. So. Például a buszmegállóban, amikor találkoztak, nagyon szeretett volna beszélgetni vele, de nem tudott egy szót sem, és csak nézte és mosolygott. And he smiled at me too, so it was okay. So I would like to ask about, from all of you that you mentioned your life had changed because you came here. And I am really curious about how, because of the village, because of the people, or because you had to change your life or had to decide what you want to do in the future with your lives. Azt szeretné Hajni kérdezni mindenkitől, hogy hogyan változott meg az életük, azért, mert Magyarországra jöttek, Kétsopronyba jöttek, vagy azért, mert az életüknek kellett változnia ezzel a döntéssel. Igen. Yes, and sorry, I am so excited and enthusiasm, and I am so full with energy and feelings because of you, and because of so you are so happy and speaking about our village like you know, like the heart of the world. And it is. So I know it is, but thank you very much. Thank you. Hajni nagyon lelkes, de nagyon izgul, és nagyon sok energiát érez magában, és úgy érzi, hogy úgy beszélnek a vendégek Kétsopronyról, mintha a világ közepe lenne, és az is. And thinking about, and I think about this a lot, actually. Nagyon sokat gondolkodtam, hogy hogyan válaszoljak erre a kérdésre. The thing that Kétsoprony taught me, amit Kétsopronytól tanultam, is that there's one resource in the world that has nothing but, well, it's the most abundant resource in the world, the most abundant thing in the world.
Maybe I'll finish the sentence. You Yes, understand. yes. So the most abundant thing in the world is human potential. A Kétsopronytól azt tanultam, hogy a legbővelkedőbb dolog a Földön az az emberi potenciál. And it's the people of this village that taught me that for the first time in my life. And Ennek a falunak a lakói tanították meg ezt számomra először az életben. And that has driven my career, my soul, everything that I do ever since I came here. És ez hatással volt rá, mint emberre, a munkájára, és mindenre, ami ma Jay. Who wants to go next? I don't know how to follow that, Jay, but I will try. Kétsoprony was safe. It was safe, and it was kind. Kétsoprony biztonságos és kedves volt. And we were so young. We were kids when we came here. You still are. Nagyon-nagyon fiatalok voltunk, szinte gyerekek, mikor ide kerültünk. And most of us, I mean, coming from the University of Richmond, it's a bubble. We were so protected from the world, from life, from everything. A Richmondi Egyetem olyan, mint egy buborék, nagyon-nagyon védettek voltak mindentől, amikor ide kerültek. And moving to Kétsoprony, it popped the bubble, but gave us a soft cushion to land on. A Kétsopronyba költözés kiukasztotta ezt a lufit, de Kétsoprony miatt, vagy Kétsopronynak köszönhetően egy puha párnára estek, puha párnán landoltak. And for me, it showed me what I could do with a bit of courage and a smile. I mean, all of your smiles, we saw them, we felt them so deep in our souls, and just as much as you wanted to talk to us, we wanted to talk to you. Kétsoprony megmutatta Erin számára, hogy bátorsággal mit érhet el, és hogy egy mosolyon keresztül mit érhet el, mert ugye ez volt az egyik fő kommunikációs eszköz, a mosoly, mert hogy amennyire mi is szerettünk volna velük angolul kommunikálni, ők is annyira szerettek volna velünk magyarul kommunikálni. So, we might be repeating each other in some of these themes because it's our collective experience now. Lehet, hogy ismételni fogjuk egymás után, de hogy ez volt mindenkinek a tapasztalata. So I think when we got here, you all were wondering, how can an American leave America and come to Kétsoprony? Amikor ide jöttünk, lehet, hogy azt gondoltátok, hogy hagyhatja el egy amerikai Amerikát, és jön, és él Kétsopronyban. But from my experience here, you all taught me, because I was observing the whole time. I was observing this culture, and this village taught me about the importance of place. And get teary-eyed. I wrote so much, over 380 letters in that flat. And should I stop? Okay. 380 levelet írt abban a lakásban, ahol élt, és figyelte a kétsopronyiakat. And I came away with two things from observing your life and your connection, was the importance of putting roots in a place. Because I knew that I was supposed to go somewhere else, not where I grew up in Pennsylvania, and I didn't know where. But this village, like Aaron said, gave us courage. It gave me courage to start to look at the world and venture out. And because of Kétsoprony, I went to Turkey, and my first book takes place in Turkey.
because of Kétsoprony, I met Sándor, who was a refugee from Serbia, and that was my second book. This experience literally birthed my career as a writer and made me determined to find a place that I loved so much that I would stay there for maybe the rest of my life. And I ended up going to California knowing that I wanted to create a sense of place and a connection with a place in the way that you all have here. So this is such an enriched, beautiful, grounded location, and you taught me that personally, to develop a sense of place and put deep roots. Összefoglalva. Okay, so, it's okay. Azt is köszönheti Kétsopronynak, hogy megtanulta, hogy a hely mennyire fontos, és a gyökerek mennyire fontosak, és ennek a megélése, vagy az érzete, és ezt kereste addig, amíg le nem telepedett ott, ahol most él, és hogy elment innen, két könyvének a témája is abból adódott, hogy ő itt bátrabbá vált, és rájött, hogy írni szeretne, és egy szerb... The second book was about a Serbian whom you met here. Yeah, selling books, refugee. Egy szerb menekült árult könyveket, és találkoztak, és az ő életéről szól a második könyve. And your first book is about Turkey. Okay. Innen Törökországba volt bátorsága már menni, és az első könyve arról szól. Thank you. Earlier today, Jay and Holly and I were talking, and for the first time, I realized that I've said many times that Kétsoprony, you all gave us as much as, or more than we gave you. And I realized that the word for me is this was an exchange between you all and between us. And Jay also said today that there are two ways to look at the world. To look at it with love, or to look at it with fear. And I think you all showed me in a very concrete way how to look at the world, approach the world with love. And I think that's what made my time here so successful, is that I think if I had come here being afraid, I might not have stayed, but you all showed me so much love that it made it easy to stay and to learn from you. Okay. Összefoglalva, korábban beszélgettek Jay-el és Lorával? Halival hárman, hogy ez egy kölcsönös kapcsolat volt. Ők is adtak, és ők is nagyon sokat kaptak, és nagyon fontos az, és Jay fogalmazta meg, hogy az a szeretet, amit kaptak, az milyen sokat jelent neki. Kétféleképpen lehet nézni a világot, szeretettel vagy félelemmel, és bennük a szeretet erősödött Kétsopronyban, és a kétsopronyiak által. For me, coming to Kétsoprony was the first time that I was in a very small place, like a very small community. And at first, and I was the different one, like very different and in a very small place. And at first, it was very challenging for me.
just kind of standing out and knowing that I stood out. And it took a while for me to start to kind of like that at some point, where I was like, I actually felt like people noticed me and paid attention and cared about me in a way that I hadn't experienced. And I think that might be how everyone who lives in Kétsoprony and in small places actually feels, that everyone knows your name and kind of looks out for you. But it was a very new experience for me. Az új tapasztalat az volt, hogy soha nem volt még kis helyen, vagy ilyen kis helyen, és mindenki ismerte, és kitűnt, és feltűnt, és ezt meg kellett szoknia, és valószínűleg másnak is van ilyen tapasztalata. And in particular, you know, there were certain people, Kata is one of them, and Yanni is another, who made me feel like actual family and so supported. And so loved that I felt like really confident to actually do the job and to, you know, be in this environment and try new things. So I definitely learned kind of just the value of like new family that wasn't your family, that really became it over a short period of time. And I don't think I would have lasted and been able to do what is a hard job in a foreign place for me without that. So that's definitely what I learned. Nagyon nehéz lett volna egy új helyen támogatás vagy család nélkül, és kapott egy új családot, Kata és János személyében, igen, és ez is egy tanulságos helyzet volt, és magabiztosabbá tette. Köszönjük szépen! One thing about Kétsoprony, like for me, it was like a very humbling experience. Like it sort of taught me, I guess, I don't want to say my limits, but like helped me focus my energy towards things that I'm good at, I think, and helped me figure out areas where I should not focus my energy. So that was, for me, that was a little bit close. Sorry. Okay, now it's good. So yeah, so just for me, it was just a very good time to just reflect and focus and figure out direction, and then just to be in the very supportive environment, and just inspiring to learn, and just so much to absorb from the culture. So it was just a very, you know, I look back on the time very fondly. Szívesen emlékszik vissza az itteni időkre, és az elején azt mondta, hogy a saját határait is megismerte, megtanulta, és megtanulta, hogy hogyan fókuszáljon arra, amivel foglalkozik, és ami éri, és a kulturális benyomásokra, az újdonságokra. Echoing everything that's been said, in Hungary, do you have the Valentine's tradition of Cupid, who shoots the arrow? Does that exist here? The arrow? Mm-hmm. Okay, yes. If Cupid exists, it's possible he lives here in Kétsoprony, because one of my joys has been watching people come here. My mother, my friends, my wife, my children, my students coming to Kétsoprony and just falling in love with Magyarország, with the community, with the people, with the food. It happens here. Ami Valentin napon szokott történni, hogy a nyíl ámornyira eltalálja az ember szívét, az megtörtént azokkal, akik Kétsopronyra jöttek név szerint. Diákjai, a családja, az édesanyja ugyanígy járt, és ő is. When prior teachers convinced me to have the courage to live abroad and come to Kétsoprony, many people ask why. And what was amazing is when those people who asked why came here, they came back. I would like to point out Latsi in the back, recently bringing my own students to Kétsoprony, and the relationships that they built with Latsi
and his peers. I think that is the beauty of this. We're, of course, English teachers, but the relationships, the intercultural relationships that grew out of this program, I think have touched everyone in this room in a very, very special way, and that is more powerful than language. Ami a nyelvnél és a nyelvtanításnál is erősebb, az a interkulturális kapcsolat és közös élménymunka, ami ebből a programból származik, és Dave azt mondja, hogy mindenki, aki itt volt, az visszajött, és visszajön Kétsopronyba. All right, so I'm gonna say this in English just because prior to this event there was a questionnaire that was sent out to you guys, and including my wife, and she wrote down some answers, and I'd like to highlight one, particular question and her answers to it, because I think since I'm her voice and during this event, I want to make sure that some of these are heard. So the question that she had some answers for was, what were your best memories from your time in Kétsoprony? A felesége szavait és gondolatait fogja tolmácsolni, ezért angolul megy, és a kérdés az volt, hogy a legszebb emlékek Kétsopronyból. So her first and and best memory, of course, is meeting me. But let me just read her answer. The answer was meeting lifelong friends, especially Kata, Shana, and family, her love, Yanni, and family, the Vitsians in particular. A férjen kívül, azt értettük, találkozott Katával, és a legjobb barátjával és családjával. Katával, Sánával. Jó, hát, de hogyha nem jól fordítom le, akkor otthon kapok. Csak a neveket légy szíves is. Akkor a második válasza a kedves emlékeiről Kétsopronyban az volt, hogy hát tulajdonképpen a diákokkal és a kollégákkal együtt töltött idő, a mindennapok és a mindennapok sztoriai bent a tanáriban. So one of her other great memories were spending time with students, coworkers, and spending time, with the teachers in the teachers' room at school. Also, having a very short coffee in the small little closet in the school, served in a simple, handleless geometric glass, with a fellow teacher, usually with Kata. Tehát a kávézás az iskolában, a kis kávézóban egy egyszerű kis pohárkával, ugye mindig általában Katával kávéztak, ugye az egyik kedves emléke. One of her other good memories were the walks she took in the village, in and around the village, and in Békéscsaba. She has really fond memories, just So tehát a séták, amiket ugye a faluban és Békéscsabán nagyon sokat szeretett sétálni, úgyhogy ezekkel kapcsolatban jó emlékei vannak. Akkor a másik az pedig, hogy a buszozás Kondorosra, Békéscsabára, és tehát maga a feeling, most nem tudom másképp elmondani, amikor ugye változtak az évszakok, és látta a földeken a változást, nem tudom. So her rides on the bus home on clear fall nights, from Kondoros or from Békéscsaba, and just to see the seasons change, and just she cherishes those memories. Cooking and laughing with friends and helping at pig killings was another great memory. A sütés, főzés és a disznótorok a barátokkal. Úgyhogy trying to learn and speak Hungarian
memorable for all of you. Tehát a nyelvtanulás, a magyar nyelvtanulása, valószínűleg sokan emlékeznek arra, mert ugye hát éppen beszél nyelvet, de nagyon nehéz volt neki. Singing animato, animátóban való éneklés, amivel nagyon animato was a choir led by Krista, in case you didn't know, and Sarah joined it, and she found that it was actually pretty easy to speak in Hungarian. So, yeah, to sing in Hungarian. Sorry, yeah. So, and of course, attending the mass at Szent István on Sundays. She had great memories. A vasárnaponkénti mise, neki jó emlékei vannak, és ígérem, mindjárt vége. Traveling by train in Hungary. Magyarországon a vonatozás, ugye a vonattal való utazás, mert ott felénk, ott igazából ez nem egy elterjedt utazási forma. Talking long into the night over tea or wine about things that matter most, often outside. Lots of ezek a hosszú beszélgetések, hosszú éjszakázások, egy tával vagy egy borral, ugye? És tulajdonképpen az élet értelméről való beszélgetés. És az utolsó az a kétsopronyi bálokban való részvétel, ugye, mert itt volt régen batyusbál, farsangi bál, és ő azokat nagyon szerette az ételt, a zenét, a táncot, és hát ugye oda én is sokszor elkísértem, úgyhogy valószínű, hogy azért említette meg. So attending parties here in Kétsoprony, we had bals, which basically we had bals for farsang at the étterem, and we had live music and dances, and she has fond memories of it, probably because I was there with her, of course. So that's pretty much all. I wanted her words to be heard at this event, you know. So yeah, that's pretty much it. Listen. If you will allow me, I will share the document that I put together with your answers to the 7 questions on the Facebook page of the village, so that people can, you know, read. I think it's a very interesting document to see and read back, and there is definitely lots of similarities between the answers. So yeah, I will do that, and I will of course share this with you via email as well after the reunion. Van egy dokumentum, ami 13 oldalas, 7 kérdést tettünk föl a tanároknak azzal kapcsolatban, hogy milyen emlékeik voltak itt, hol vannak ma, mit kívánnak a 70 éves Kétsopronynak, amit majd a kétsopronyi szintérnek az oldalán meg fogunk osztani a találkozó után az ő engedélyükkel. A videóüzenetet most megnézzük Amerikából, és aztán lesz még egy utolsó kérdésem a tanárokhoz, utána meg már 5 óra lesz, úgyhogy majd akkor lehet fotózkodni velük kint a műház előtt. Először szerintem majd egy csoportképet csinálunk csak velük, meg Péterrel és Krisztával, és aztán majd kivel szeretne nyugodtan este 6-ig. So we're gonna watch the video message from the US, and then I will have one last question to each of you, just a real brief one, and then it's photo call time in front of the Műhouse. Hey there everyone, Aggie here. I'm recording this message on Tuesday, June 27th, 2023 from our home in Williamsburg, Virginia. You guys, I'm so sorry I couldn't be home for this momentous occasion. I'm really bummed and maybe just a tiny bit jealous of all of you who were able to make the trip to Kétsoprony at this time. Welcome to Kétsoprony. Mickey gave me about 6 minutes to talk here, so I'm going to try my very best to keep to that schedule. I'd like to tell you all about my experiences with the English program and what it meant to me way back in the day and what it still means to me today. In 1993, I was a high school junior when Jay arrived, and it was an exciting time for all of us, not only for the students but the town folks as well.
I believe. It was really strange to see this foreigner living amongst us, and it sparked curiosity, interest regarding the language, the culture, and the Western world in general. Jay, I have learned so much from you. My very favorite memory is when I was able to construct my very first full sentence in English, and the pride and the excitement on your face. You may not remember this, but it was very important to me. Holly, when your parents came over for lunch at my parents' house, and how excited my mother was to prepare the meal, and I believe that was the first time my father understood why it was so important for me to learn the language, the pride that he felt, just the fact that I was able to hold a conversation between everyone at the table with my translating abilities, which were not that great at the time, obviously. Matt, when your mom came over for English camp and she let us be little teachers, helpers, and I believe I was helping with the 6th graders at the time, learning about the Underground Railroad and slavery in the United States. Aaron, when you came to visit Kata and I in Kaposvár, Laura meeting you a few times in Budapest, and David meeting you later on. All of you guys, the ones I've met and the ones I've never met in my life, I'm grateful. I'd like to express my utmost gratitude here to all of you. I know it may have been sacrifice, it may have been some hardships along the way, but I hope that you had some great memories with, about Kétsoprony as well, and I hope you understand that you were a part of all of us' successes in the future. You will meet a lot of them this time and this weekend, and you will see these young adults leading successful lives. Please know that you were a part of that success as well. I'd like to thank Krajcsó Péter and later Itu for putting their heart and soul into this program. Thank you to all. Miklós, thank you for organizing this event. I know everyone appreciates it, and I know it must have not been that easy to do. I hope you had some helpers along the way. A little bit of update about me. For those of you who don't see me on social media or we haven't seen each other in a few years, I'm married. Danny and I have been married for 24 years. Our daughter Zsófi just graduated high school, and our son Miklós is 12 years old. I work at the local courthouse, currently holding a position of a criminal clerk. It is a very exciting job that I'm grateful for. I'm never bored, taking care of the bad guys of the city. I'm in daily contact with the local law enforcement agencies, investigators, detectives, jails and prisons that serve our jurisdiction, Commonwealth attorneys and defense attorneys. It's so exciting, and none of this would have been possible without all of your teachings and I guess influence. And this is a daily reminder to me of how grateful I am to all of you. I hope that your spouses, partners, children, dogs, cats, whomever you brought over or along this trip will all leave Kétsoprony with wonderful memories. I hope to see you guys soon. Laura, come see me after you're back stateside. I need to know every single detail. Thank you so much. See you guys soon, I hope. Bye. Csak egy nagyon rövid összefoglaló, Krizsán Ágit láttuk az üzenetben, aki Amerikában él most már elég régóta, 24, de talán 99 óta. Dan házas, ugye 24 éve most már, és 2 gyermekük van, ugye? Zsófi 18 éves, és Miki 12, így van. Úgyhogy Ági csak arról beszélt, hogy mennyire irigy, mennyire szeretett volna amúgy ő is eljönni. És egy pár emléket említett meg JL, Erinnel, Hallival és Lorával kapcsolatban, mert ő addig volt itt. Ő is hasonlóképpen emlékszik Jayre, mint Hajni, ahogy említette, hogy ez a megközelíthetetlen. Ugye itt van egy vagy hát egy Amerikából érkezett ember, és hogy amikor áthívták, nem tudom, talán Hallit említette, de hogy amikor áthívták, hogy az anyukája hogyan készült arra, hogy vendégül lássák ezeket a tanárokat, és akkor értették meg a szülei is, hogy miért annyira fontos az, hogy egy idegen nyelvet beszéljen. És minden nap a munkája által emlékeztetve van arra, hogy
vagy emlékszik arra, hogy mennyire hálás ennek a programnak, és hogy mennyit nyert ennek köszönhetően. Úgyhogy mindenkit nagyon üdvözöl, és nagyon Lorát emelte ki, mert szerintem elég közel élnek viszonylag egymáshoz, hogy majd szeretne vele találkozni, hogyha visszamegy, illetve külön köszönet Krisztának, Péternek, illetve Ica nénének, Vici Annének, aki utána később szerves része lett ennek a dolognak. So, I think we have no more time left. So I will just ask one last thing. I do Toastmasters in Nyon, actually. I don't know if you guys are familiar with it, but it's been great, and I'm learning a lot from the experience. We have an amazing chapter in Nyon. Anyway, we usually start the meeting by asking or coming up with a word that will best describe how we feel in the moment. So if you could just describe how you are in this very moment with one single word, what would that be? Each and every one of you. But azt akartam csak, ugye, hogy az időből lassan kifutunk, de hogy azt kérdeztem tőlük, hogy ha egy szóval leírhatnák azt, hogy hogyan érzik magukat, akkor az mi lenne? You guys, anyone? There's no... That's what I normally do at Toastmasters too. Hálás. Grace. Grace. Hálás. Again. Different words. Synonym. Complete. Teljes. Teljes. Family. Család. Satisfaction. Elégedettség. Supercalifragilisticexpialidocious. What? Én is hálás vagyok mindenért, amit ettől a programtól kaptunk. Love. Szeretet. And I feel joyful. Then örömteli. Sorry, Laura would like to just say something. Laura még szeretne valamit mondani. Miklós, thank you so much for organizing this. To everybody who helped organize and who has been feeding us and giving us a place to sleep, thank you. I will remember this for the rest of my life. And I wanted to say also, I was love and gratefulness. I am so grateful for all of you. Thank you. Laura csak szerette volna megköszönni mindenkinek, akinek köszönhetően létrejött ez az alkalom, és hogy hálás lesz ezért a élete hátralévő részére.